Szóval most, hogy rákerült szépségesen ez a belső agyrész, a kosár, lehet, hogy hallatszik a videón, hogy van neki egy kis holtjátéka. Hát ez így látszani nem fog. De ez egy megfelelő mennyiségű forgóirányú holtjáték, amit amiatt a fogaskerék miatt lehet észlelni, illetve emiatt a fogaskerék miatt lehet észlelni. Ez teljesen jó tűrés határon belül van. Az előzőekben nekünk az volt a problémánk, hogy az áttétel fogaskerék, amiről már készült egy kis videó, ez a tengely alatti csapágy eltört, széttört, ez egy kicsit itt megmardosta a blokkunkat, és a gépmunka után úgy jött vissza a belső blokkrész, hogy ez egy kicsit lejjebb volt, és elég nehezen ment a helyére. Most meg tudom mutatni, ez is kocorog egy kicsit, de ez itt passzentos volt. Ahogy a kuplung rajta volt, ott pedig hatalmas lógása volt. Tehát, hogy itt eltérés volt ugye az illeszkedésekben a fogaskerék fogai között. Pakolom tovább összefelé akkor.